Sziasztok! Ma rajzoljunk kis egeret, tartsatok velem! Első lépésként rajzoljunk egy kört, ez lesz az egér orra. Ebből húzzunk egy enyhén ívelt vonalat felfelé, majd innen lentről is lefele. Ennek az alsó vonal végéhez rajzoljunk egy kicsi U betűt, ez lesz az egér egyik lába. A másik vonal végére pedig rajzoljunk egy nagyobbat, ez lesz majd az egyik füle. És megrajzoljuk a hátsó lábát is, körülbelül ide, és visszajövünk ide a füléhez, és innen indítunk egy ívelt vonalat egészen a hátsó lábáig. És a két lába közötti részt pedig összekötjük szintén egy ívelt vonallal. Rajzoljuk meg a másik fülét is, ide a másik mellé. És folytassuk a lábaival. Ide még egyet, és ide is. Rajzoljunk neki szemet, és egy kis mosolygós szájat. Már csak a farkincája hiányzik. Készen is vagyunk. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni is, hogy le ne maradjatok a többi ilyen videóról. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!